több, nem csak hazánkban készített felvételeket nézhettek meg az érdeklődők. A képek által különleges pillanatokat örökítettek meg a fotósok, a tájak, portrék, tárgyak világáról. A klubról és a kiállításról nyilatkozott Nagy Csaba. Ez a Így Képbe Fotóklub Dombaváron 2012-ben alakult, 2012 előtt egy éve egy fotószakkörként működött a MIPHAZ rendezésébe. Tehát szervezésébe, ilyen támogatásos rendszerben. A záró kiállítás követően a klub egybe maradt, vagy hát a társaság egybe maradt, és klubba alakult tulajdonképpen, és a mai napig is működik, igaz, már nem akkora létszámmal, mint akkor, és hát így alakult ki ez tulajdonképpen. Együtt fotózgatunk, időnként megszervezzük kiállításokat, és galériánk van kettő helyen. Itt a művelődési házban van egy galériánk, és a másik a kórház aulájában van, ott a kórházigazgató engedélyével tulajdonképpen alakítottuk ki évekkel ezelőtt is. Hát minden hónapban cserégetünk fotókat, vagy frissítjük a fotóinkat, hogy minél többet láthassanak arra járók. Széles skálában, mint ahogy a kiállítás címe is ugye széles látószög, a makrótól kezdve a drónfotóig minden megtalálható, tájképek, portrék, különböző tárgyfotók, kreatív fotók, tehát a társaság igaz széles látószögű tulajdonképpen. A képeket a különlegesség és a kreativitás alapján választották ki. A kiállítás úgy született meg, a mostani, hogy ugye a korábbi kihagyások a 2020-as év kihagyásai után hát úgy döntött a társaság, hogy összeállítunk egy régi időszaktól kezdődő képsort, mindenki személyesen saját maga leválogatja a képeit, és azt hozza be a kiállításra. Igazából én szabtam csak meg, hogy kinek mennyi fotója lehet fönn a kiállításon, ugye az aktivitást vettem figyelembe, és akkor így állt össze tulajdonképpen ez a kiállítás, hogy mindenki a saját egyéni elképzelése alapján. Tehát nem voltak bírálatok, nem voltak képkiszűrés, meg ilyen-olyan szűrők alkalmazás, hanem mindenki a saját. Azt mondtam, hogy ha valaki úgy érzi, hogy nem jó a fotója, és segítséget kér, akkor se kap segítséget, mert egy fotósnak tudnia kell azt, hogy ezt kitehetem a kiállításra, vagy nem tehetem ki. A kiállítás március 20-ig látható a Dombóvári Művelődési Ház előterében. A szervezők minden érdeklődőt szeretettel várnak.